Örülök, hogy megérkezik. Jöjjön csak, jöjjön. Maga jön. Úgy, na üljél le, kérem. Úgy, jaj, milyen csinos vagy, Gyula! Igen. Annyira örülök, hogy meg egy kis sört szabad. Jaj, nem kellett volna, köszönöm szépen. Tessék, te is kérsz? Jó. Úgy. És Gyula, most meséljen, hogy töltötték a szabadságot, mit csináltak, merre jártak? Itt csak Ausztriában. Ausztriában? Hallod, Imre? Én mióta könyörgök neked, hogy vigyél el engem is Ausztriába? Bocsánat, asszonyom, még nem fejeztem be a mondatot, csak itt Ausztriába szerettük volna eltölteni a szabadságunkat, de iszonyú drága volt, így hát csak kiváltottuk a 3 éves valutakeretünket. Kiváltották? A valutakeretüket? Hallod, Imre? Ők legalább kiváltották. Még tavaly? Igen? Még tavaly váltottuk ki. Igen? Idén már nem maradt semmi valutánk, úgyhogy hazai autótúrára szántuk el magunkat. Nagyon csodálatos volt. Bejártuk egész Magyarországot, de iszonyú fárasztó volt, így hát felváltva vezettünk a feleségemmel. Felváltva vezettek? Hallod, Imre? Vannak még férjek, akik megtanítják a feleségüket autót vezetni. Vezetek? Nem engedsz engem a volán mögé ülni. És ugye Gyula, nagyon jól vezet a feleség. Már nem vezet. Nem vezet? Mert neki ment az autója elejével, az autója hátuljának. Jesszus, a Bea! Ja, így hát azóta magam hozom, viszem. Mit csinál? Maga hozza, viszi a feleség. Látod, Imre? Vannak még férjek, akik maguk hozzák, viszik a feleségüket. Ez persze nálunk nem divat ez, ennek eszébe se jut ilyesmi. Hogy a kényelmemre tegyen. Hát nem az ő kényelmért teszem, inkább a magamét. Hát, mert eljutok vacsorához, ugyanis hazafelé mindig betérünk egy kis vendéglőbe enni. Enni? Maguk vendéglőben esznek? Nem. Látod, Imre? Van, aki még vendéglőbe viszi a feleségét. Persze ez nálunk nem fordulhat elő. Ez minden este megkívánja magának a meleg vacsorát. Nem törődve azzal, hogy a felesége fáradt-e, vagy nem. Ez nem olyan vendéglő, legkisebb vendéglő a városban. Ez egy ilyen kis kakuk vendéglő. Kocsék. Morra, pincérek, méreg drága, a koszt ehetetlen, szegény feleségem már teljesen lefogyott. Lefogyott? Szegény! Bezeg az én férjem. Ez állandóan azt mondja, hogy kövér vagyok, fogyjak le. Képzelj, Gyula, nem engedett enni a születésnapi tortámmal. A tortázásoknak magam se vagyok híve. Születésnapra, névnapra, házasság évfordulóra, március 15-ére, kimondottan csak is virágot. Azt is mindig elfelejtem. Úgyhogy kénytelen vagyok mentegetőzni.
Micsoda férfi! Hát ez mentegetőzik! Bezzeg nálunk? Nemhogy a virág, de hogy ez exkuzálja magát? Asszonyom, félek, hogy az eddig elmondottak alapján kedvező, ezáltal hamis képet alkotott rólam, mert meg kell mondanom, asszonyom, hogy egy körözött bűnöző vagyok. Nem! Hamis kártyás. Ha nem! Egy kasszafuró, egy kasszarabló, egy pénzhamisító, egy besúranó, betörő banda vagyok. Látod, Imre? Vannak még férjek, akik mernek kockázatot vállalni a feleségükért! Hölgyeim és uraim, akkor nem jött vissza? Nem jött. Ó, ez nagy kísérés volt. Gyulán, itt a széked. Köszönöm. Hölgyeim és uraim, akkor ez volt a ma estére a kakuktojás. Engedjék meg, hogy bemutassam az szereplőit. Elsőként a lányokat. Rentavics Éva! Urlik Judit! Horváth Jolán! Nem tudom a nevét. Ami mindenesünk, Nagy Lívia! Itt az átmenet? Itt az átmenet. Tehát, hogy azt szoktuk csinálni, hogy ne legyen túl éles az átmenet a lányok és a fiúk között. Közben be szoktam mutatni Szabó Lászlót. Aki a technikát kezeli, szorosan karöltve Tasek Pállal. Ami ma esti költőnk, Nagy András. Kitűnő zenészeink, Vetszer Antal, Szlinc János és ifjabb Kövesi György. Ma esti vendégművészünk Horváth Gyula. Azt mondtam, hogy ő akarta szerepülni. Hölgyeim és uraim, engedjék meg egy nagyon rövid történet. A Gyula megkeresett engem, hogy a Gyurikának szeretné ezt születésnapi ajándéknak. Ja, nem ezt, hanem egy jelenetet a Gyurikának a születésnapjára. Aztán hogy nem egyszer csak elmúlt a születésnap, és nem született meg a jelenet. Hát de berúghatunk attól, legyen ma a születésnapod. Jó, legyen ma a születésnapod, de már akkor megvolt ez a kis történet, csak nem próbáltuk össze, és nem jött úgy össze a dolog, hogy előadjuk. Így került ez a mai kis kakukkos napra ez az előadás. Szerintem így is nagyon megfelelő volt. És mielőtt mindenki
Mindenkinek szép hétvégét kívánnék, otthon ne felejtsék el bekapcsolni a számítógépüket és lájkolni bennünket a Facebookon. De itt nincs térerő, csak aki a luk alá ül, annak van térerője. Annak van, igen, annak van. Úgyhogy lájkoljanak bennünket a Facebookon, én pedig Pap Attila vagyok. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!